Na, üdvözlök mindenkit, ez egy unboxing videó lesz. Hát nem annyira olyan unboxing lesz, hogy ilyen jó benyomással, mert kellett csalódnom egy kicsit ebbe a termékbe, ugyanis nem nagyon tudom így hová tenni, hogy most ezt hogy kéne tehát hogy kéne használni, meg hogy kéne jól használni, ugyanazt használtam, mindegy, nem baj. Na, mutatom a terméket, erről lenne szó, erről a termékről. Itt van, annyi a neve, hogy Free Access Handheld Gimbal, handheld gimbal. Angolom az tudom nagyon jó, de nem baj. Szóval itt van ez a kis termék. Csomagoljuk és nézzük meg, hogy mi van benne. Bár mindenki látja, hogy mi van benne, de akkor is csomagoljuk ki. Ezt ide letesszük, és akkor ezt így felemeljük rajta. Így kicsit így tesszük így ide. És itt van maga az eszköz. Itt. Fogás az tök jó amúgy, nagyon jó. Szóval én ezt a fogást, ezt nagyon szeretem. Hát igen, most ugye látjátok, hogy így lötyög meg minden. Nem lehet portrémódba állítani, szóval így tiktokozásra nem jó. Sajnos fektetve jó, szóval ilyen videókra jó. YouTube-ba lehet rá tenni videót, meg Twitch-en is lehet így live-olni. De Instagramon nem lehet, mert nem lehet portrémódot, ami ugye az jó lenne. Ezt ide USB kábelt kaptam, csak hogy melyik az egy jó kérdés, mert nem találom most így hirtelen, mindjárt megkeresem pillanat. Na, megtaláltam a kábelit, ez a kábele, igen, a kábele, hát hogy is mondjam, ez egy mikro USB-s töltő, nem tudom, hogy lehet-e. Szóval itt lehet látni mikro USB-s töltő, szóval nem USB-C is, sajnos. Úgyhogy ez is egy ilyen kis mínuszpont, mert azért USB-C az azért jobb megoldás, mint a sima USB. Meg majdnem minden termék már USB-C-s, meg még micro USB-s. Úgyhogy igen, na, megnézzük, hogy milyen milyen, hogyha ráteszem. Na, itt vagyok az asztalnál. A hangminőségére elnézést kérek, de most nem telefonnal veszem fel a hangrögzítőt, hanem most a beépített mikrofonnal. Tudom, eléggé rossz, de hát ez van. Na, szóval itt az eszköz. Ugye? És akkor itt van ez. És akkor ezt szépen beletesszük ide. Ugye ez egy ilyen rugós megoldásos, mind a két oldalt, ugye? Szóval mind a két oldalt így rugós megoldás. Meg tök jó ilyen kis puha tapintású gumi. Azaz ilyen gumis tapintása van. Mert mivel hogy gumi, ezért csak gumis tapintása lehet. Na, szóval szépen tegyük be. Minden beleteszem.
és akkor itt lehet állítani a fokozatát, itt. Ugye én úgy szoktam, hogy teljesen kint van. Így. És akkor szépen váltok, igen. És akkor megnézem, hogy a Bluetooth be van kapcsolva. Jó, be van kapcsolva a Bluetooth. Szóval szépen nyomjuk meg, hogy bekapcsolódjon. Igen, elkezd rezegni. Nem értem, hogy miért csinálja ezt. Szóval itt ezt nem értem, hogy miért csinálja azt, hogy elkezd rezegni, meg minden. Na de várjatok, azt mondja, hogy... Igen, most ez rezeg. De ezt nem tudom miért csinálja ezt a rezgést, lehet, hogy most keresi. Hát most keresi a csatlakozást, vagy nem tudom. Szóval szépen csatlakozzunk hozzá. De így. Itt keressük meg, ugye ezt a nevet kell keresni, már rá is van csatlakoztatva. És most, hogy rá van csatlakoztatva, most még mindig nem jó. Szóval látjátok, hogy még mindig nem jó ez. És látjátok, hogy hiába kapcsolok mindent, nem akar jó lenni. És hogyha mondjuk azt csinálom, hogy beívom a kamerát, milyen beívom a kamerát, beírtam a kamerát, itt se akar jó lenni. Szóval látjátok, hogy nyomom a joystickot, de nem jó. Milyen megnézek plusz még valamit, hogy hát ha jó lesz. Mert egyszer ezt már eljátszotta velem, ugyanezt. Ezt már eljátszottuk egymással. De a funkciók működnek, mondjuk például a kamera shooter room, vagy miért, az működik, meg minden, de ez egyszerűen nem működik ez a funkció, hogy így stabilizálja a telefon. Szóval látjátok, hogy így szabad úszó. Pedig nem kéne annak lennie, hanem szépen tartania kéne magát. Tegnap ez jó volt amúgy, tegnap tökéletes volt. De most ez valamiért nem jó. Azt hiszem vannak videófelvételeim ezekről, pillanatokról, úgyhogy néhányat bemutatok, hogyha van, persze. Ha nincs, akkor sajnos nem tudom bemutatni, de hogyha van, akkor itt látjátok, hogy milyen így vele videózni. Én most csak be akartam állítani itt ezt a nyakánál. Erre elkezdett megint táncolni. Ajjaj. De látjátok, hogy így meg akartam csak igazítani a nyakát, erre elkezd táncolni.
Na most jó. Oké, most nagyon jó. Csak itt ezt akartam kihúzni, mindjárt mutatom megint. Mindjárt mutatom, hogy mit akartam csinálni. Szóval itt ezt ki akartam húzni, hogy nagyobb legyen, itt ez. Szóval csak így elkezdett táncolni. Úgyhogy igen. Szóval, hogyha ezt csinálod, akkor így elkezd táncolni. Látjátok. De én csak ezt akarom kihúzni, meg visszahúzni. És itt már nem tudod megállítani. Ha most talán most megállt. Úgyhogy igen, úgyhogy vannak gondok ezzel a kis termékkel. Pedig szerintem egy jó termék lenne, de most már így elvesztette az érdeklődését körülötte. Látjátok, hogy már nem fogja normálisan. Úgyhogy, ja. Szóval így már nem érdeklődik ránta. És már így. Na, most láttátok? Most nem nyúltam hozzá. Na, ezt csinálja. Ezt szokta csinálni, random időszakban, amikor úgy kedve van. Szóval most... Szóval így ezt szokta csinálni. Amit nem tudom, hogy miért csinálja ezt. Nyilván most csak így itt volt. Itt volt és próbálta magát ugye bestabilizálni. És ő nem ment neki, hanem inkább elkezdett így táncolni. Szóval ez az, amit kerestem, és ez az, amit meg akartam nektek mutatni a videóba, csak hát ez már elveszett, amúgy az a baj, az volt a baj, hogy ez már elveszett, de már itt van, úgyhogy örülök neki, hogyha megtaláltam. És nyilván most már látjátok, hogy már nem lehet bestabilizálni. Szóval így már elveszett mindenne. Úgyhogy, ja, na, még ezt a kiegészítést is hozzá tudom tenni. Úgyhogy, ja, úgyhogy ennyi a kiegészítés. Na, tovább a videóhoz. Most már tényleg. Jó, meg ugye a másik, hogy nincsen neki ugye alkalmazása. Szóval letöltöttem egy alkalmazást, de azt sem veszi észre. Sajnos ezt az egész dolgot. Amúgy. Sajnálom, hogyha így van megoldva, de nincsen ilyen profi megoldásom. Szóval, hogy így fellógatom a kamerát, és akkor így fentről mutatja a telefont meg a terméket. Úgyhogy ebben a termékben nekem csalódnom kellett, hogy ilyen ez a termék. Tehát nem egy olcsó eszköz amúgy. Szóval le volt akciózva, de nem egy olcsó eszköz, azt mondja, hogy igen, mondom, hogy melyik ez az oldal, azt mondja, hogy mi a neve. Sőt, még a nevét sem lehet tudni, hogy mi amúgy, mert így nem lehet tudni. Egyszerűen nem furcsa a neve van, nem is tudom még már mi.
de eléggé furcsa neve van. A kép... Azt mondja, hogy ez a három tengeres gimbal, azt mondja, hogy 44% kedvezmény, valahol itt mutatom, hogy itt vagy ott, vagy nem tudom, hogy hol, szóval mutatom, hogy 44%-os kedvezmény, 44,990-ről le van árazva 24,99-ért. Szóval így néz ki amúgy maga az egész, de hát ja, látjátok, hogy még a... Aha, most vettem észre, hogy... Ott az a tilt monitor, vagy milyen neve. Az se egyforma. Szóval igen, szóval azt kell, hogy mondjam, hogy nem a legjobb ez a termék, pedig azt hittem, hogy jó lesz amúgy, mert akartam egy stabilizátort, hogy jó legyen, hogy ne kelljen az, hogy így fognom kell, meg oda hátra le kell meg ugye oda hátra le kell tennem, oda hátra, és akkor hogy oda hátra le kell tennem, és akkor úgy vannak, meg azért a mikrofont meg takarom ugye úgy, de mármint így mutatom a Instán a live-ot, a képernyőt, a monitort ugye, de mondom, nem a legjobb ez a termék sajnos, mert egyrészt így nem lehet használni, így ahogy most van, hanem fektetve lehet használni. Oké. Most csak néha így beakad a... Na, már elvesztette saját magát, jó van. Oké. Nagyon jó. Most már nem... Na, oké, ez az megvan. Tehát... hogyha megvan, meg tudom csinálni, akkor jó lenne. Tehát így lehet használni, így az eszközt. És ja, és így nem a legjobb így mondjuk installálókhoz, meg hasonló dolgokhoz, úgyhogy igen, úgyhogy sajnos ebben a termékben csalódnom kell, meg látjátok, nem tudja megtartani magát. Tehát a Bluetooth már nem is akar észlelni ezt az hogy hívják ott, egész eszközt. Na. Most bekapcsoltam, és most jó. Nézzétek csak. Most jó. Tehát egyszer be kellett kapcsolni, és jó lesz. De mondom, amit akarok, hogy álló módban legyen, azt nem lehet csinálni. Nyilván szerintem meg lehet valahogy csinálni, de nem tudja azt így. Tehát elveszte a kontrollt. Most is így már elvesztette a kontrollt. Ugye most stabil. Szóval így fogod, akkor elveszik teljesen a kontroll, de hogyha így, akkor meg jó lesz. És hát igen, nem a legjobb ez így. Szóval nagyon macerás így beállítani ezt az egészet. Tegnap is be akartam állítani, hogy megmutassam ezt, hogy működik, de egyszerűen nem találta a stabil pontot. Úgyhogy igen. Úgyhogy sajnos ezt a terméket, sajnos kedvel csinálom ezt a bemutatót, mert mondom, én egy jó terméket akartam, hogy legyen, tehát szóval egy
teljesen jó stabilizátort akartam, de hát, ja, sajnos ez nem a legjobb. És hát, ja, sajnos így kidobtunk ablakon a 25 ezret, mert annyiba kerül, mert mondom, 44.990-ről le van árazva 24.99-re, úgyhogy igen. Úgyhogy sajnos így savanyú arccal kell, savanyú kedvel kell így elmondanom erről a termékről a véleményemet, pedig egy eléggé jó termék, azt hittem, hogy egy eléggé jó termék lesz, de hát sajnos ez nem jött össze. De hát, ja. Úgyhogy ez ilyen no-name-es, hogy hívják, no-name-es termék. Nyilván megvan a terméknek a neve, de nincsen feltüntetve. Szóval nyilván nincsen feltüntetve, de nem is tudom már, valahogy meg tudtam találni a nevét ennek a terméknek. Valamit kiírta a nevét, hogy mi a neve. Ezt jól megmondtam. Szóval... várjátok, azt mondja, hogy... GPH4. Mindjárt. Pillanat. A GPH4. Ez a neve. Szóval nagy kutatással amúgy a Bluetooth, hogyha megnézitek a Bluetooth-t, akkor kiírja a nevét, hogy GPH4. És onnan tudtam meg, hogy mi a neve. Szóval amúgy nem tudtam, hogy mi a neve ennek. Szóval igen, szóval ez a neve, hogy GPH4, és sajnos ebben nagyon kellett csalódnom ebbe a termékbe. Ugyanis ja, nem, egyszerűen nem úgy működik, ahogy gondoltam, hogy működik egy jó stabilizátor, de mondom, ez nem volt egy olcsó dolog sajnos. Na, a kamerám sajnos most hát felmelegedett, és hát így most ezzel vagyok. De most látjátok, hogy most jól működik ez a stabilizátor, szóval most járok vele egy kicsit, és látjátok, hogy mennyire jól működik ez a stabilizátor jelenleg most, de mondom, ez pár óra beállítás kell, hogy jó legyen ez a stabilizátor, szóval nem egyből működik, hanem hát nem kell így szöszölni vele, hogy jó legyen. Szóval nagyon kell szöszölni, hogy jó legyen, de hát látjátok, hogy ez így most mennyire jól működik. Úgyhogy igen, úgyhogy jól látjátok, hogy teljesen oké, és most a dolog, de néha így, néha van ilyen berángása, látjátok, néha van ilyen berángása, hogy valamiért nem jó. Úgyhogy igen. De amúgy, hogyha jól működik, akkor tökéletesen működik, de néha vannak ilyen gondok. Úgyhogy én ezzel a képpel búcsúzok. Köszönöm szépen, hogyha megnéztétek. És akkor majd jelentkezek majd újabb teszt videókkal, meg egyéb videókkal. Úgyhogy legyetek jók addig, és hogyha tetszett, akkor nyilván lájkoljátok és iratkozzatok fel. És kommentben jelezzétek, hogy nektek, hogyha van ilyen, vagy ehhez hasonló terméketek, vagy egyáltalán van stabilizátorok, akkor miért, mármint, hogy mennyire vagytok megelégedve azzal a termékkel, vagy jelen esetben ezzel a termékkel. Úgyhogy én innen szeretnék búcsúzni. Köszönöm szépen, hogyha megnéztétek, és akkor sziasztok!